Nagyon sok stand van ugye itt, különböző, gyakorlatilag majdnem, hogy minden szakma képviselteti magát. Játszunk le egy kicsit a gondolattal, mondjuk nem államtitkár, hanem valamelyik szakmát mondjuk választani kell, akkor melyiket nézni, meg melyik után érdeklődne? Hát mindenféleképpen a szakács vagy szakács szakma az, ami még nagyon érdekelne, nagyon szeretek sütni, főzni otthon a családnak, úgyhogy az biztos, hogy meg fogom nézni azokat a standokat. Ez nagyon fontos, szerintem ez most egy kulcsmondat volt, hogy mindenki, és ezért is vannak ezek a pályaválasztók, hogy mindenki nézze meg, hogy mi az, ami érdekli, és próbálják, hogy melyik szakma az, ami testhez álló, és amiben jól is érezné magát. Ez nagyon fontos? Én azt gondolom, hogy igen. Azért valahol az a cél, hogy olyan szakmát válasszon mindenki, ami hozzá illeszkedik, amiben el tudja magát képzelni, és el tudja képzelni, hogy ő ezzel foglalkozik, lát benne annyi perspektívát, jövőképet, fantáziát, alkotóerőt magában, hogy ezzel az egész életén keresztül foglalkozni szeretne. És igen, az hozzátesz mindenképpen, hogy egy-egy ilyen lehetőséget kihasznál, kipróbálja, akár süt palacsintát, akár a MÁV is kint van, nem tudom, gondolom egyenruhát meg lehet nézni, hogy ott egy vasutas karrierben mégis minden van, tűzoltók, de látom, hogy a kadét program kapcsán is kint van a honvédség, tehát hogy ezeket mind fel lehet fedezni, meg lehet ismerni, és ki lehet próbálni, és ez mindenképp azt megerősíti valakiben, hogy szeretne, érdekli, vagy egyáltalán nem nyitott rá, mert olyat nem szabad választani. A számok egyelőre azt mutatják, hogy azért egyre több embert érdekel a szakképzés és a technikum világa. Így van, ugye a legnépszerűbb, ne felejtsük el, 8. után 10-ből 6-an a technikumokat választják, és azt gondolom, hogy ez az elmúlt évek sikerét is jelenti, hogy tényleg azt láthatja már mindenki, hogy a szakképzésben sokkal több van. A szakképzés nem csak, hogy szakmát biztosít, de emellett ugye akár a felsőoktatás irányába is egy utat, sőt egy egyenesebb utat is tud jelölni, hiszen az okleveles technikus képzéseknél már úgy össze van hangolva a felsőoktatási tanterv, meg a szakképzési tanterv, hogy bekerülve az egyetemre akár 30-60 kreditet már el is tudnak ismertetni a fiatalok az tanulmányi előzményeik alapján. Tehát azt gondolom, hogy ez egy kulcstényező ilyen szempontból is.